Sok szeretettel köszöntelek. Kuminka György vagyok, a PP Holding coach menedzsere. Egy olyan vadonatúj szakmára szeretném fölhívni a figyelmedet, amelynek elsajátítása során mind a saját, vagy akár a családod, vagy a környezetedben lévő embereknek az életét, a sorsát jobbá tudod tenni. Nagyon sok hasznos új ismeretet tanulhatsz meg ennek során. Több témakörben is foglalkozunk. Ezek közül az egyik témakör a magyarság eredete. Egészen másképpen ismerheted meg, mint ahogy ezt az iskolában megtanultuk. Magyarság eredetének egyik része a Székelyföld, a székelyföldi emberek történetének a megismerése, amely a székelyföldi legendárium segítségével fölelevenítettem számodra is néhány ilyen történetet az emberek életéből. Ennek a szent legendáriumnak az értékeléséhez Böjte Csaba testvér írt egy kis értékelést, amit nagyon hasznosnak tartok, és ezért felolvasok neked is. Gyermekneveléssel foglalkozom, és tudom, hogy a gyerekeknek eszménykép, példakép kell. Olyan személy, olyan történet, amelyben az ő kis életük gondjait, problémáit fellelik, és útmutatást is kapnak a megoldásukhoz. Régebb ezeket a legendákat, történetecskéket, eseményeket azért mesélték, cifrították, szépítették, hogy az emberek erőt adjanak ahhoz, hogy megvívják a maguk kis harcait. A mai ember is találkozik nehézségekkel, gondokkal, és a gyerekeink is. Úgyhogy nagyon örvendek ennek a sok legendának. Nem is gondolnám, hogy ilyen kis területen, mint a Székelyföld, ennyi érdekes és izgalmas dolog történt. Igazából minden történet arról szól, hogy érdemes jónak, kitartónak, bátornak lenni. Mert a jó előbb-utóbb elnyeri a jutalmát. És hogyha ez olyan sokszor bejött, hát akkor miért ne jönne be a mostani életünkben is? Ennyit Böjte Csaba testvér értékeléséről, és olyan igazságot mondott el, amelyet meg kell szívlelnünk. És mi ezzel az új szakmával, a PPH keretén belül segítünk neked, hogy bátor legyél, hogy meg tud változtatni a sorsodat, és becsületben tud nevelni gyermekeidet, segíteni a családodat és embertársaidat. Várom szeretettel, sok sikert kívánok neked!